a betegségek megelőzésére. Az Országos Tiszti Orvosi Hivatal főosztályvezetője szerint magas hazánkban az oltási kedv, és ennek köszönhető a fertőző betegségek alig észlelhető jelenléte. Dr. Ócsai Lajos azt mondja, nem tud egyetlen érvet sem felhozni a vakcinák beadatása ellen, hiszen amíg több szomszédos országban szedi áldozatait a kanyaró, addig nálunk járványról hosszú évek óta szó sincs. A járványügyi főosztályvezető úgy véli, ez az oltással megelőzhető fertőző betegségekben szenvedők alacsony száma az oka a védőoltásokat ellenző vélemények megjelenésének. Ma Magyarországon nagyon jó a helyzet. Ezért van az a szemlélet terjedőbe, hogy nem kellenek a védőoltások. De gyakorlatilag, ha Magyarországról valaki kiteszi a lábát, most vegyük csak akár átmegy Romániába, a kanyarójárványba, ha nem oltatja magát, megbetegszik. A kanyaróról pedig tudni kell, hogy még ma is halálos megbetegedés. A Ne Bánts Virág Egyesület más véleményt képvisel. A szervezet elnöke szerint a védőoltások sokféle mellékhatást okozhatnak, ezért sok esetben felesleges, sőt egyenesen káros a vakcinák beadatása. Dr. Turcsányi Zsolt azt mondja, számtalan betegség, például rákos elváltozások, az autizmus és a szklerózis multiplex kialakulásának okozója egy-egy védőoltás. Krónikus betegségeket okozhatnak. Nagyon gyakran fordul elő, hogy mentális viselkedészavarok alakulnak ki, ide értjük az autizmust is, nagyon sok bélrendszeri zavar, krónikus bélgyulladás lehet. De egy egyszerű ekcéma is sokszor kapcsolatba hozható a védőoltásokkal. A Széna Egyesület néhány éve hirdette meg akadémiai programját, ezeken az előadásokon olyan témákat boncolgatnak, amelyek minden családban fontosak lehetnek. A következő előadásunk az a diflexia diszkalkulával foglalkozik. A novemberi adásunk az a hiperaktivitással, értelmi zavarral. Ott elmondanám, hogy olyan előadót sikerült megnyerni, mint Béres Mária, a Debreceni Montessori iskola egyik oktatója. A Széna Akadémia minden hónap első szerdáján várja az érdeklődőket. Az Egyesület programjának most először adott helyet a civil központ, de a következő hónapokban is itt rendezik meg az előadásokat.